Sziasztok! Mi vagyunk az Itt és Most Társulat, és a mai videóval szeretnénk titeket meginvitálni egy nagyon különleges programra. Ebben a videóban minden fontos infót megtudhattok, előtte viszont nézzük meg, hogyan zajlott a plakátfotózás. Itt már Verocs és Ati készültek ránk, itt vannak a matricák, a büfé, itt pedig már próbálgattuk, hogy mi állna nekünk legcsinosabban, ami, ahogy hallhatjátok, jó hangulatban telt. Itt már Lacit láthatjátok a papás szettben, itt pedig az én fiatalos szettem, mondjuk úgy. Gyorsan beállítottuk a fényeket, vagy hát Ati, nekem nem sok közöm volt hozzá. Itt pedig már el is kezdtük a fotózást. És akkor most lássuk, hogy miről is van szó pontosan. Ez pedig nem más, mint a Kapocs program. Ez a projekt azért nagyon fontos számunkra, mert azt tapasztaljuk, hogy a városi lét nagyon kevés lehetőséget biztosít arra, hogy az idős és a fiatal generáció találkozzanak egymással. Itt most természetesen egy annál mélyebb találkozásról van szó, amit egymásról tapasztalunk mondjuk a tömegközlekedésen, vagy ilyesmi. Ez egyébként egy olyan workshop, ahol kapcsolódásra és kommunikációra ösztönző játékokkal keltjük fel szakértőknek a segítségével a résztvevők érdeklődését egymás iránt. És egyébként az előző Kapocs programunk azt mutatta, hogy ezzel amúgy igazán érdemes foglalkozni, és hogy az a bizonyos generációs buborék az nem is olyan vastag, mint ahogy mi azt képzelnénk. És a nagyon izgi része a dolognak, hogyha részt vesztek a workshopokon, amiknek a dátumát ki fogom majd írni a videóra, akkor azzal segítetek egy interaktív színházi előadásnak a létrejöttében minket. Ez lesz a Boomerek és Zoomerek, aminek épp látjátok a plakátfotózását. És természetesen a projekt részeként hivatalosak lesztek az előadásra. És jelenleg a nyugdíjas korosztályból való jelentkezőkkel már elég jól állunk, úgyhogy most főként a 16-tól 23 éves korosztálynak a segítségét várjuk. Egyébként a középiskolásoknak a részvétel közösségi szolgálatként is elszámolható, úgyhogy már csak ezért is érdemes jönni, de egyébként is egy nagyon izgi programnak tartom ezt, és szerintem nagyon-nagyon sokat lehet tanulni egymástól, úgyhogy én mindenképpen ajánlanám nektek ezt a programot. Jelentkezni a Facebook eseményben tudtok, aminek Kapocs 2026 improdiákoknak és nyugdíjasoknak a címe. Ezt megtaláljátok az Itt és Most oldalán, de akkor is, ha csak simán beírjátok a keresőbe. Úgyhogy jelentkezzetek gyorsan, nagyon-nagyon várunk titeket. Gyorsan be is mutatom, hogy tőlünk kik vesznek részt majd az előadásban, ugyanis mi már elkezdtük a próbákat. Pabdi Dániel vagyok, színész. Madaras Attila vagyok, színész. Bánhorváth Veronika vagyok, a projekt vezetője és rendezője. Lerf Andrea, generációs szakértő. Burma Andrea vagyok, tapasztalati szakértő. Bravik Eszter vagyok, és színész. Csizma Blanka vagyok, színész. Gregus László vagyok, az Itt és Most Társulat tagja. A Boomerek és Zoomerek előadásban színész, a Kapocs programban tréner.